sokat késlekedett a Tennessee, a Chargers azonnal beadta a cetlit, úgyhogy ők tudják, hogy mit szeretnének. Nincs. Tehát van köztünk egy Chargers értő, de nem nagyon tudja, hogy mit lehetne itt csinálni. Nem, tehát én alapvetően azt mondtam, hogy ha benn marad valamelyik offenzív tackle vagy millionaire, ki kell húzni, egyébként hátra kell trédelni. Most egyik sincs, első gárdok is kimentek, úgyhogy vagy pass rusher reach lesz, corner reach lesz, esetleg fluker. Jarvis Jones reachnek számítana? Nekem nem, de van akinek igen. Tehát én kifejezetten örülnék neki, tehát ez egy kifejezetten jó húzásnak azok után, tartom. hogy én tavaly Melvin Ingram szintén egy OLB volt, így matematikailag nem valószínű, hogy megint erre... Larry English után már tök mindegy, tehát meg Ingramet, ahogyan így első szezonjában láttam, sokkal inkább az erős oldalra képzelik el, mint a gyenge oldalra, meg Sean Phillipset nem is igazolták újra, úgyhogy valószínűleg Jared Johnsonnal ketten fogják vinni az erős oldalt, Ingram és Jared Johnson, szóval a gyenge oldalra akkor marad egy English, mert Antwan Barnes is távozott a Jetsbe. Tehát pass rusher need az van bőven, ILB-t még itt nem kéne vinni, hiába hiányposzt, esetleg lótul elejt, hogyha látják benne a nose tackle-t. Azt még el tudom képzelni. Receiver? Van egy kiló, tehát 6 darab olyan receiver van, aki máshol is röhögve rossz terem van. Mondjuk első számú nincsen. Tehát igen, hogy igazából valid célpont, tehát ami mondjuk egy Vincent Jackson pótlását azért nem sikerült megoldani, akit mindig meg tudna találni. Denerio Alexanderben ez szerintem benne van, csak ő sérülékeny, vele meg az a probléma. Hát igen, de ahogy tavaly bemutatkozott az első meccsen, Alexander onnantól kezdve végigjátszotta az idényt. Igen, tehát... Egyelőre nem írta alá az RFA tender, de hát ez idő kérdése. Igen, tehát... És az, hogy ő az első percre ott lesz a csapatban, az sokat fog számítani. Igen, én benne feltétlen bízok, hogyha egészséges tud maradni, hogy 1300 yardot úgy várok tőle. Szerintem a támadófal sokkal nagyobb probléma a Chargersnek a támadó sorában, mint az VR poszt, mert Floyd és Alexander nem egy elit VR páros, hanem inkább a liga átlag, vagy inkább a liga átlag alatt valamivel, de legalább egy megoldott helyzet, Rivers megvédése sokkal fontosabb, szerintem. Igen, illetve ugye tényleg van egy Antonio Gates, akit még mindig bátran lehet keresni passzokkal. Én is azt mondom, hogy egy fluker húzást is tudnék tolerálni. Mert right tackle van leginkább talán a falba, a center mellett, de akkor valakit beküldenek guardba, akár flukert, azt is még alá tudom írni. Amint meg lesz a pick, újabb telefonálás lesz, ugyanis fölhívjuk Szabó Attillát Paksról, második ezen a néven. Hát nem könnyű, ugye a right tackle az Clary, tehát itt már sajnos. Hány éve mondjuk, hogy oda kéne valaki, és hát ugye a left tackle is tavaly beugróként szerepeltek, leginkább ugye Michael Harris meglepően jó volt undraftedként, de hát ő se egy végtelenül nagy játékos. Nem, ellenben kifejezetten rossz, tehát nekem nem tetszett, tehát most 4 darab tackle van a rosteren, a free agency érkezett Dunlap, Clary, Kevin Haslam, meg Harris, tehát ez mindennek a legalja, úgyhogy bőven elférne Fluker, de meglátjuk, tehát valami őrületes hülyeséget is el tudok most képzelni, annyira nincsen értelmes választás. In the 2013 NFL Draft, the San Diego Chargers select DJ Fluker, tackle. DJ Fluker, tanulnak az NFL csapatok. Mondjuk, hát a tavalyi év, hogyha a Szaba itt van, akkor jelentkezzen. Igen, vagyok. Hello. Szevasz Szaba. Na hát akkor véleményezd ezt a dolgot. Gondolom, itt a legjobb esetőség, ami történhetett veletek, az a Fluker húzás. Így van. Mivel Warmacket pont kivitte. Titans így maradt Fluker. Kizárásos alapon nyilván Teleszkó tudta, hogy az offensive line-t kell javítani. És ez szerintem sikerült ezzel a húzással. Akár gárdot fog játszani Fluker, akár tackle. Látsz rá esélyt, hogy bemozgatjátok középre? Hát a jelenlegi állapotok szerint fogalmam sincs, hogy még mi lesz vele, mert tackle poszton mondjuk Clary nem mondom, hogy nagyon jó játékos, de hát igen, azokat elemezgettük már, hogy áll a tackle poszt. Ugye Gárdnak érkezett mondjuk Reinhardt, aki Buffalo-ban volt néhányszor kezdő. Ez ugye Vázquez távozása miatt lehet ez esetleg téma.
Igen. Reinhardt szerintem mindenképp kezdő lesz. Tehát, hogyha a második körben nem fog jönni egy gárd, akkor szerintem mindenképp Reinhardt kezdő lesz. Amúgy el tudom képzelni, hogy Flukerben mozgatják, és Clary mondjuk marad a jobb oldalon, és hát King Dunlappal neki futni vakoldali tetőként szerintem azért elég meredek lenni. Hát de itt más nem tudtatok csinálni. Igen, tehát itt szerintem Fluker a legjobb húzás volt. Azért ő egy olyan játékos, aki az NCAA-nek a legjobbjai ellen játszott éveken keresztül, tehát nagy kockázatot nem vállaltunk vele. Én örülök neki. És akkor még gyorsan mondj egy tippet a második körre. Hát szerintem ott BPA alapon fog választani a GM. Tehát Teleszko eléggé racionális. És te mit vinnél, posztot mondjál? Vagy az OL-be húznék még egy embert, vagy egy kornát húznék. Nekem ez a kettő, ami... Jó, hát köszönjük akkor, hogy megosztottad a véleményedet, és mondom neked is, hogyha lesz feltéred, akkor hívunk, maradj ébren. Tudjuk, hogy reggel edzés, de ennek ellenére tarts velünk továbbra is. Jó, köszönöm szépen. Sziasztok! Szervusz! És úgy Fluker gárba mozgásáról még azt tenném hozzá, hogy ez nem inkább az ő sokoldalúsága, hanem inkább az, hogy bevethető lesz egyáltalán ugye a mozgékonysága miatt szélen. Tehát hogy szerintem, hogyha őt beviszik gárdba, akkor az inkább azért lesz, mert besül a szélen. Én ezt így olvasom le. Benne van, de egyébként egyetlen egy ok van, ami miatt bizakodó vagyok a Chargers kapcsán támadófelügyileg, ez pedig a támadófal edző Joe D'Alessandris, aki évek óta azért Buffalo-ba előtte egy nagyon komoly támadófalat csinált, hasonlóan gyenge keretből, tehát ilyen Eric Pierce-eket, meg Craig Urbikekből csinált átlag fölötti kezdőket, olyan máshonnan páros lábbal rúgtak ki.